Üdvözletem, üdvözletem. Is vagyunk. Egy picit megcsúszott a dolog a frissítés miatt. Remélem, hogy sikerült a performance hibákat kijavítani a játékban, az nem lenne rossz, hogyha azt az update-et dobták volna be. Nem sikerült elolvasni, hogy miatt. Le vagyok maradva. Tudok lépést tartani ilyenekkel. Szia, Predix! Nem baj, nem baj. Az én hibám volt, hogy nem tudtunk időbe jönni. Hamarabb kellett volna elindítsam a játékot. Nem számítottam rá, hogy kidobnak egy frissítést. Ja, Istenem, Istenem, Istenem. I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Ha? Sebastian szólt nekünk. Ó, várj. I intend to destroy it. I'm tired of trying to reason with him. You're welcome to join me, but if I don't see you there, I will reach out when I return. I have something to give you. Anna's getting worse. If there's any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Mindjárt mondom, Meet me Predix. outside of Feldcroft, near the catacomb. Persze, mindenki küldjön üzit. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. Még? That relic is the key to saving Anne. I know it. Sebastian az a izé ember, akinek sose írsz vissza. Ott csak küldje az üzit. De vannak ismerősei. De amúgy igen, ez amúgy full olyan, mint amikor írogatnak folyamatosan, és csak írja, és csak írja, és csak írja, de válasz az nincsen. Tehát, hogy az így... Na mindegy, szóval túl sok mindenről volt szó fel, itt már most elfelejtettem, hogy miről beszélgettünk. Állapota romlik, azt mondta Sebastian. Netti kiszökött az anya szeme alól, őben van Hogsmeade-be. Lodgok meg talált egy fórót, és el akarja pusztítani, már unja, hogy próbál dűlőre jutni a goblin haverjával. Ha nem megyünk oda, akkor bemegy egyedül. Ilyenek. Ezt nem is tudom felvenni, mert tele vagyok. Ja, megint megpróbáltam. Jössz, hogy mi van a fejemen? Ja, izé. Lemaradtál. Igen. Mindenkinek a váde. Amúgy még nem tudjuk azt a varázslatot. Valószínűleg, ha most találkozunk Sebastiannal, akkor megtanítja nekünk. Ő Dick is akar velünk beszélni. Mindenki beszélgetni akar velünk. Mondjad, Dick. Hello, Dick. You wanted to talk to me? Indeed. Deek thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts. Én nem akarok... De meg kéne szerezni. De hogyha ezt mondom, akkor nem kapom. Csak megkapom. I don't know, Dick. Sounds a lot of work. Can't I just carry on rescuing? Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Young beasts are particularly vulnerable to poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe. Amúgy ez igaz. And what do I need to do? First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. Deed suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers. Testrálunk van női, meg férfi is. But their relationship with death gives them a bad reputation. They're prized by poachers for their tail hairs. I've seen thestrals before, but where would I find a pair of them nearby? Deek has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds. Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from tomes and scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, azt tudom, hogy az Avada az egy hitel, az benne volt a bemutatóban is. Van Főnix a játékban.
De most meg azt mondja, hogy menjünk el Hogsmeade-be, kell költeni a saját pénzünket. De én azt hittem, hogy az ő pénzét költjük. Aha. Ez jó lenne, utána nézzek. Majd utána lesek akkor, hogy lehet megszerezni. Ezt meg akarom. Gondolom amúgy, hogy titkos, hogy van benne Főnix, mert egyetlen egy bemutatóba se volt benne, meg nem utalt rá semmi. Minden mást azért nagyjából megmutattak. De vajon lehet a Főnixed olyan, hogy az is ilyen utazós, hogy elvisz, mondjuk belénk akasztja a lábát, aztán elvisz a picsába? Vagy csak ilyen állatkertbe való? Gyanítom, hogy állatkertbe való, mondjuk. Állatkertes, aha. Mondjuk az is menő. Akárhogy nézem. Megint az első loading screen átkavam. Hogsmeade, here I come. Szuper. Kezdeti laggok, textúra betöltés és társai. Just let me know if there's something in particular you're looking for. Mindjárt betölt. Let's look at what we have, shall we? Azt mondja, hogy ez kell. Now I can conjure a breeding pen in the room. Az Let's get drága back to volt. deep with the Thestrals. Adjunk el egy pár dolgot. Mindig csak a pénzköltés. Most miért nem adod el? Azért. Ezeket meg ráadásul ki kéne vizsgáljuk. Let me know if there's anything else I can Szíhe do. életem. Megérkeztünk, kellett kis idő, nem, de itt vagyok. Itt már voltunk fent. Revelio. Nagyon fent nincsen semmi. Ház mögött viszont repül egy könyv. Várjátok, megpróbálok állítani rajta, mert úgy látom, hogy nem sikerült kijavítani a performance hibákat. Lehet, hogy csak az elején ennyire rossz, de... Miért lett ultrán minden? Már látom. Már látom, mi a baj. Most médiumon is akadni fog? Hogy ultrán akadt, azt megértem. Nem. Jól néz ki. Szuper. Szerintem nem tudsz küldeni linket. Mert én nem látom. Pont-pont-pontnak írja ki. Revelio. Szia, anya! Bevettem. Sima madár plusz bombarda egyenlő Főnix. Jó, küld el Discordon. Megnyitom. Be van zárva nekem. Beküldöd a rendes DC-be, a közös chatbe? Hirtelen elsőre játékbelének látszik. Remélem, hogy valóban van benne, de furán néz ki. Főnixhez képest. Kicsit ilyen elfújt feje van. Hogy mondjam.
Revelio. Ha? Lumos. Meg tudjuk találni, mert szerintem itt van valahol. Az fog átalakulni. Hát nem tudom, hogy át tudna alakulni egy madár főnixé. Azt arról így vannak kétségeim nekem is. Mert ha azt nézzük, a főnixek oké, hogy ritkák, meg ez az, de nem hiszem, hogy egy sima madár át tudna alakulni, ez nekem olyan fura. Jó. Szerintem most jobb a játék. Ide jöjjünk, vagy ide jöjjünk? Hát mondjuk egyikhez se, hanem úgy csináljuk, hogy így, és így. Alá kell gyújtani. Elfelejtettem, hogy nem lehet a szükség szobájába teleportálni. Mert ki fog fagyni. Nem fagyott ki. Hihetetlen. Mi nem jó? Mi a baj? Miért nem jó a fény? Valahol. Hát. Ja, értem. Mi baj van? Miért haragszol rá? Mit csinált? I've rescued the Thestrals and bought the spellcraft for the pen. Excellent. Now, to breed your Thestrals, simply release them into the same vivarium in which you conjure the pen. Then use the pen to start the process. Come and see Deke when you're finished. I shall. I wonder where I should conjure their pen. Hát mondjuk bent a viviáriumban, vagy hol. Nyílik egy új hely. Van új helyünk. Ez mekkora király. Deke never grows tired of the room's surprises. We now have the perfect place for those Thestrals. Please let Deke know once you've bred them. Ez tetszik nekem. Tetszik nekem. Én de a fény mellé raknám le azért a... Jó, hogy ez víz. Hát akkor ide nem tesz akadás. Akkor ide. Itt. Jó, hogy ez ilyen nagyon nagy. Ó. Így. De úgy lesz. Úgy lesz a jó. Így, bevisszük közelebb. Így. Tetőt is kell rakni? Én teszek le, csak hogy ne éhezzenek, vagy valami. Nem kellene bepakoljak nekik? Teszek azt is, meg egy játékos dobozt. Így. És akkor... ja, nincs nálam Nincs nálam a Thestrál. El kell menjek érte. Itt is van egy szobor. Ez jól néz ki, ez a rész. Vízzel jöttünk be.
Ez, hogy a Sims 5 korábban jött ki, az még pár évre van a fejlesztése. Is vannak részek. A Project René-ről csak szó volt az egyikben. Ja, hogy arra gondolsz, hogy ez a játék. Ez most feladat, kikérem magamnak. Ezt most kikérem magamnak. Ez most feladat. Hogy kell visszatenni? Megvan. Professor Howin will never believe this. Erre... Tedd vissza. Így. Egy lány meg egy fiú, és akkor be kell tenni őket a breeding penbe. És akkor összepároztatjuk őket. Jó, ne fárasszál. Mindig fárasztasz. De ne gyertek ki! Mi? Jaj, de így olyan, mintha meghalt volna. Ez miért így néz ki? Ennyit a születés csodájáról. De a szeme is nyitva van, meg minden. Adjuk. Ide rakok egy békát, mert ide akkor le lehet tenni. Gyere, mossalak meg. Ja, mert most eszik. Aha, most eszik. Hát ez nem annyira szép ez a jószág amúgy. Nyelvelő. És ő mit ad? Aha, ilyen üvegcsebékát. Hát oké. És ő labdázik is? Egyébként, vagy telibe leszarja. Eladtam a testvéreidet, bocsánat. Jó, akkor ez elmetleg megvan. De használtam már a breeding pent. Most akkor mi van? Nem értem. Ja, hogy... Ja. Bocsánat, update volt Bálint. Szia. Nem tudtam elindítani a játékot, mert update-elt. Ez inkább egy szenvedésnek látszik amúgy ez a folyamat. Muszáj amúgy állatokat így tenyészteni? Szapori. Ó, szaporítani, tenyészteni, ugyanaz. De nem ahogy. Jó, nem ugyanaz, de hát akkor is. De igazából pénzért adjuk el őket. Nem ugyan. De pénzért adjuk el őket. De? De mondom, hogy pénzért adjuk el őket. Akkor... Megveszik. Itt az elvvel van a baj. Van egy talentpontunk. Ó, ezt tetszik. Megtanuljuk. A tenyésztést akkor most egyelőre hagyjuk, vagy bicsinálást, szaporítást. Akkor ez egy fél óra múlva lesz kész. Ja, hát igen. Gondolom, hogy készülnek a fanártok. Vegyünk föl új cuccokat, mert lettek új ruháink. Krisztián azt mondja, hogy várjak 5 percet. De miért várjak? Nem értem. Ez 67, ez 65, ez 66. Ezt nem tudjuk még felvenni. Ez 71. Amúgy ez tök aranyos. Ez 74-es. Pillanat türelmedet kérem, még felöltözök. Tudom már, mit akarsz.
Ja, mert itt van Kellyman is. Szia Kellyman. Most már teljesen értem, hogy miért vagy itt. Jól van. Krisztián mindjárt szeretne veletek beszélni, de azt hiszi, hogy fel fogok innen állni. Nem fogok. Ide fogsz állni mellém, és megköszönjük együtt. De igen. Így maradunk, mert ez nagyon menő. Na. Ja. Így látszom? Na, szavaztok. Belepofátlankodtam a műsorba. Na, szóval, fiúk, lányok. Na, nem csináltál semmi rosszat. Bálint, illetve Kellyman. Nagyrészt ti hoztátok össze ezt a dolgot, úgyhogy szeretnénk megköszönni, ez az első dolog. A másik dolog, hogy mint mondtam, ez külön videót akartam egyébként róla csinálni, de végül azt mondta Revena, hogy ez nem jó ötlet. Bár nem tudom, szerintem jó ötlet lett volna egy ilyen kis YouTube short videónak, vagy hasonlónak. Annak igen? Teljes videónak, hát egy 10 perces videónak. Na, úgyhogy... Így nem tudom, hogy mennyire látszik. De így nem látszik, mert így meg izébb van. Ilyen fekete kép, meg mit tudom én. Na, fiúk, lányok, a lényeg az annyi, hogy megjött a lámpa, úgyhogy most már az új lámpával világítjuk az arcunkat, meg mit tudom én, és ez azért volt egy nagyon jó dolog egyébként, hogy ugye ebbe besegítettetek, és ugye ez a támogatásotokból lett ugye ez a lámpa, mert ugye amit használtam eddigi lámpa, az maradjunk annyiba, hogy az egy egyszerű ez egy egyszerű asztali lámpa volt, és ez az egyszerű asztali lámpa gyakorlatilag egy régi, még nem is ledes, hanem egy sima fénycsöves gyakorlatilag ilyen izzó volt, egy E27-es izzó volt, de most gyakorlatilag, hogyha az a pofámba világított, vagy Revenának az arcába világított, hogy gyakorlatilag kisütötte a szemünket, mint az állat, és hát, ha nem is minden streamnél, de minden második vagy harmadik streamnél azért fájt a fejünk tőle, mint az állat. Istenem. Bálint. De ne bannolt ki véglegesen. Na, úgyhogy köszönjük szépen a fiúk, lányok a támogatást, most már megvan ugye a lámpa. Ez egy softboxhoz hasonló lámpa. Úgyhogy annyi, hogy ugye ledes lámpa, van egy állvány hozzá, asztalra tehető, meg mit tudom én, gyakorlatilag egyből emiatt ugye itt van a stream mellett, sokkal kisebb helyet foglal, mint az előző állványos rész, meg mit tudom én, amit ugye csináltam, és ahhoz, hogy azzal be tudjuk ejteni a fényt, ugye nagyon nehéz dolgunk volt. Igen, így van. Nem fog fájni az ember. Így van. Egyébként tényleg nagyon rossz volt, meg ha gondoljátok, én csak azt tudom mondani, hogy próbáljátok ki. Tehát az asztali lámpát, ami van nektek, azt a ledes lámpát állítsátok be úgy a monitor mögé, miközben játszotok, hogy belevilágít a szemetekbe. Ezek a lámpák egyébként alapvetően szerintem tudjátok, hogy nem olyan olcsók. Ez se volt egyébként azt, tehát nyilván mi is rápótoltunk ugye egy minimálisan erre az egészre azért, hogy a lámpa az meglegyen. Nem kell, nem. Vagy ki tudja, lehet. Na, úgyhogy nagyon szépen köszönjük nektek a támogatást. Amint megígértem, lehet, hogy majd lesz egyébként egy ilyen minimális unboxing videó, majd egy ilyen shortot, vagy ilyesmit, azt megpróbálunk vele feltölteni. Ezzel is, meg lehet majd a géppel is, meg az új beállításokkal, meg az ilyenekkel, majd lehet, hogy arról is csinálunk egy ilyen pici videót, és akkor ti is jobban fogjátok látni, hogy mi történik, hogy történik, stb. Jó? Úgyhogy egyelőre próbálkozom vele, aztán majd meglátjuk, hogy hol fejlődik ez a dolog, és nagyon szépen köszönjük még egyszer a rengeteg támogatást, amit nyújtottatok nekünk. Úgyhogy köszi srácok, ez a ti érdemetek. Ennyit akartam. Nem akartam addig szólni egész végig, amíg mondom nem érkezik meg Kellyben, mondom legyetek itt mind a ketten. Úgyis Krisztián akarja. Szereti az ilyeneket. Nagyon-nagyon szépen köszönjük. Igen, szívből jöttem úgy. Inkább szívből. Maradjunk annyiba. Azt mondom, hogy upgrade-eljünk egyet a cuccainkon. Főleg most, hogy jobb. Tudunk rajta még egyet húzni.
Jó, hát ennyit azért nem tudunk rajta húzni. Ez van rajtunk, ez a következő. Ó, van egy csomó olyan úgy nincsen. Ilyen madarat még nem találtunk. Remélem azért fogunk. Maszkba ez van rajta, majdnem rosszat upgrade-eltem. Ó! Szuper! Grab horn. Ez egy jó megfogalmazás. Miért van ilyen? Most upgrade-eltem 2-t, ezen is van egy ilyenünk. Hogy? Tényleg? Na, gratulálok Bálint, örülök, hogy megérkeztek, és jók lettek egyébként. De... Most cseréljem le. De van itt ilyen offense. Ez azért jobb, mert ennek az offense 18-as, ennek meg 0. És hogyha feljebb húzom, akkor 4. Ezt a pártólat elkúrom rá. 12. Oké. Azt úgy most cserélem le. Ez a kérdés nélkül. Örülök, hogy felhúztam ezt a maszkot is, és elkúrtam rá egy csomó mindent. Tök jó. Szuper. Ezt visszateszem. Ugye milyen jó? De várjál, most így nem látszik a maszkunk. Levegyük egy picit a tök fejet. Nézzük meg milyen. Ezt tudjátok kinek a maszkja. Tegye fel a kezét, aki játszott a Fable-lel. Csak ott fehér volt ugye a maszk, és ilyen izés volt a kapucnia a főgonosznak. Jacknek hívták, hogy jól emlékszek? Fú, nem most játszottam én se vele. Ezt mind nem tudjuk. Na. Sok volt a Dark Souls Kedimen. De jó lenne katonával menni amúgy. Érdekesen mutatna egy garázsló kezébe. Annyi üzenetet kaptunk az egész játék elején, hogy nem tudom, hogy hova menjek. Beszélnünk kellene Sebastiannal meg ennel. Érdekes, hogy ennel van, amikor elmetleg a nagybátyja eltiltotta entől. Aztán lehet, hogy kicsit összezavarodott a játék, mert hogy tovább haladtunk, és nem csináltuk sorba a mellékküldiket. De alapból úgy kezdődött a játék, hogy ilyen 3 üzenetet küldött Sebastian. Ahogy gondoltam, hogy jönni fognak a módok. Nem csak lőfegyveres mód lesz, biztos lesz ilyen srekkek rohangálnak majd a mezőn meg társai. Aha. Mit jelent az, hogy realisztikus? Milyen a nem realisztikus? I wonder who lives here. Revelio. Itt van bent a láda. De le van lokkolva, mi? Igen. What do we have here? A demiguise. Igen, mindig ezt mondja, és nincs is ott egy demiguise. Sebastian, a lost relic Fogatlan van az elején, van olyan mód, ahol fogatlan van benne. I know how it sounds, but if this can help you, it's De worth jó. the risk. Does Ominous know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you.
We don't have much Ránézek. time. Solomon wants to leave Feldcroft. What? Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. De beszéljünk akkor Solomon Sebastiannal. can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Sebastian, I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. Hát csak a katakombákban fog működni a relik, amit összeloptunk. So we have to get Anne to the catacomb and then conduct a sacrifice. Seems risky. It'll be worth the risk. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. And we'll only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Ugye kirúghatnak, hogy elmondja az igazgatónak a As for my nagybátyja. uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. Beszél Ominisszel. Good luck with Ominous, until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. See you soon. Itt van egy Merlin triál. Annyira már nem kellenek a Merlin triálok, jól állunk itt. Viszont itt van egy árus, akinek eladom azokat a dolgokat, amik nekem nem kellenek. Ha már itt vagyunk. Pillanat. Betegek az emberek amúgy. Konkrétan olyan mod is van, ahol a Pokémonból a professzor, Mickey Egér, meg ezek vannak a kocsiban, amikor indul a játék, hát és igen. És fogatlan támadja meg a kocsit. Kész. Hihetetlen. Nice to see you again. Nice to see you as well. How can I help you? Rainbow Dash húzza a kocsikat, What do you have for láttam. sale? Hihetetlen. What are we in the market for today? Ezekből jó pénz jön. Főleg a legendarikból. És újra gazdagok vagyunk. Helyes. Have I Helyes, mentioned helyes. you're welcome to stop by any time? Úgy, de olyan fura hangzott, hogy akármikor beugorhatok, papa. Le fognak csukni pedofiliáért. Ebbe be tudok menni? Itt. Be tudok jönni. Megvan. Megvan, amit kerestem a játék első perce óta. Amióta tudom, hogy van benne. Hála égnek! Úristen, de jó volt, hogy bejöttem. Igen, ott volt egy labda. Revelio. Mondjuk sok minden van amúgy ezekben a házakban egyébként. Jó. Jó. Vált a quest. Igen, itt van az, hogy Lotgog elmegy ugye a bányába, megtalálta a fúrót, és akkor bemegy, megpróbálkozik. De itt még vannak amúgy, akikkel kellene beszéljünk. Például Poppyval mindenképpen kellene. Visszavittük ugye a sárkánytojást. És mi a terv? Wow. Ügyes vagy, Kellyman. Nice.
Hát a DS-ben amúgy a legtöbbször a gravitáció öl meg. Szerintem. Én azt vettem észre. Az a legnagyobb ellenség. Tényleg? De nem hivatalos magyar van a játékhoz, hanem jött volna update-tel magyar felirat? Megnézzük. Nincs akadálya. Ja, nem hivatalos. Jól van. Lesz majd hozzá, még nincsen. Jól van, köszönöm az infót. Jó lett volna, hogyha kidobták volna egyben mondjuk magyar felirattal. Jó, tudjuk, Magyarország kicsi hely, csak érted, minden környező ország körülöttünk kap általánosságban. Bár tény, hogy a magyar a legnehezebb nyelv, úgyhogy nem lehet sírni miatta. Oh, good, you're safe. Igen, jól vagyok. Beszéljünk, Poppy. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. Na, milyen állat van bajba? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Hát menjünk meg őket. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. Poacherek egy újabb We állat need akarnak allies. ugye el. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much as... Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. A kentaurok segítségét kell kérjük. Jó. Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Remélem kirúgják a Let me gerincem. think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Gyorsan talált ki akkor. Jó. Jó. Poppynak amúgy jó a izéje, a történetszála. Látti meg ugye bement Hogsmeade-be. Beszökött az anyja elől. De hova? Azt mondta, találkozzunk Hogsmeade-ben. De nem látom a jelét. Outside of Hogsmeade. Lehet, hogy kancsi vagyok. Kancsi vagyok. Jó, semmi. Most muszájak vagyunk Hogsmeade-nél ide teleportálni. Ez a legközelebbi. De a szállítási díj az csak nem lesz 30 000 forint köbö. Redix. Baj van. Úgy látom. Értem. Tanulság, nézzétek meg, hogy valamit kétszer tettetek a kosárba. A gyanúsan magas a végösszeg.
Jó, hát Kelly, mert a te vicceitől meg én szoktam lefűnni a fa vicceitől, amiket be szoktál írni. Báli megfogta a lényeget. Are you ready to put an end to Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you Ugye legutóbb megmentettünk egy gyereket, és most ugye arra van szó, hogy még 3 ismerőse a gyereknek az apjának, akit megöltek bajban van. Mother would never go near the Hog's Head. She is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very well. I'll speak with them. Nekünk kell beszélni. I knew I could rely on you. Hogy ugye az We anyja need to know elkapja how they are itt. being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Beszéljünk akkor itt a népességgel. Legalább a városba lovagolhatnék. I saw what you did. Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco, what have I done? Megiszom a sörét. Vagy ez a köpő pohara. Valamelyik a kettő közül. Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? Harlowt megöltük, nem? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Azért, mert ő a Gringottsba dolgozik, és a Gringottsba kellett volna ugye a Harlownak cucc. Nem adta meg neki, amit kért, azért elrabolták a férjét. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Ugye vigyázzunk magunkra. Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Now to find Mr. Bickle's other two friends. Csak olyat, mi csak kettő van, akivel beszélni kell. I should check there. Please tell me you didn't take it. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see,
We've been, well, secretly engaged these past 6 months. Hogy eljegyezte Mr. Hillnek a lányát. A titokba. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. Ugye Harlow felhasználta a megszerzett információt, hogy megfenyegesse ezt a csávót, és sokban tartsa. He said, your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often. I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rose. Úristen, de egy papucs ez a csávó. Nyami. Én nem tudtam, mi ez a cápázás, de jobban lettem volna, hogyha nem tudom. Őszintén. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredible. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Jó, és akkor már csak egy valakivel kell We're on beszélni. the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Agabus Filbert must be around here Az nem az embernek a belébe szokott lenni, vagy az orrába, meg ilyen helyeken, és ez egy ilyen kinövés. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic, what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. You may have shared Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow, as he requested. Unfortunately, I suspect you're right. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rook. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry with its exquisite I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book. I was shaken to my core. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share... I suppose I have no choice. This extortion can't... Jó, igazából Harlow does not konkrétan like people talking, notifájolt ezt a csávót, meg elvitte az ilyen I've könyvét, spoken meg with ez az Mr. amaz. Bickle's friends. Now to find Natty. Most Nattival kell beszéljünk újra. Szerintem nem fogják lecsukni amúgy a Harlowt. Most komolyan. Mindenki tudja az egész városban, hogy egy bűnöző, és ha eddig nem csukták le, akkor most se fogják, mert valószínűleg benne van a rendőrségnek is a keze az egészbe. Van egy Field Guide. 15/15, az ki van maxolva. Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Nem volt itt Natty. Látod, Kellyman? Ezt mondtam. Kocsmában az operációs rendszert kocsmár osnak hívják. Ezt mondtam. Natty A must be around here szóviccek? somewhere.
Ugorj, ugorj, please. Nem tudik. Hogy rohagy meg, bazd meg akkor. Sem mászik föl. Nem, miért mászna? Az végül csak egy dokk. Ó, de itt van egy láda. Úszás közben kinyitottam. Hallom. Gyere. Gyere csak. Téged láttalak. Láttalak, bizony. Itt voltál erre. Ott van. Tök jó, hogy átoztunk mindent azért, hogy... Megint kivettem ebből a chestből egy 500-ast. Bálint. Hagyjuk szerintem. Jó döntés kell, mert én is kimennék hányni egyet. Nem a hátsó ajtól jöttem be, ez nem az, aminek látszik. Nincs itt Natti. Megint megittem. De... Nincs itt Natti. Á, itt is van egy field guide. De az úgy arról volt szó, hogy ő itt lesz. Nem megy sem erre a cuccunk amúgy. Láttam, hogy van egy ilyen lila folt a mappon, de... Értitek, az elmetleg a kocsma. Most meg bevisz a kocsmába. Miért? Natty's wand. Oh. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Velio will show me where she was taken. Elvitték Nattit. Senkinek nem tűnt fel a kocsmába, hogy itt elrabolnak egy gyereket. Aha. Ő lát, gondolom, valamit, csak... Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Menjünk be, persze. Menj be a pincébe, az jó ötlet. Játszik a gyerek hátul. Ja, nem baj, predix. There must be another way forward. Van itt valami, amit ki tudok lootolni? Nincs. The hidden door. Annyira nem volt elrejtve. Natty must have been taken this way. I need to De find her eléggé quickly. ilyen dungeon kinézete van, ha tudjátok, hogy milyen dungeonre gondolok. Így hirtelen bejövünk kis piros lámpás. Nem biztos, hogy jó, hogy Nattit erre hozták. I'd better be sure I'm not seen. Nem láthatnak, azt mondta a Kari. Using that girl as bait, how
Akarják ölni? Nem tudok átmenni? Nem. És ő hogy lát? I shall be shining in Rookwood's eyes when he sees what I'm capable of. Revelio. Nuisance when supplies run low, though. Oh, I fancy it's time we found a new trader around these parts, don't you? Ott volt egy ilyen szobor, aminek olyan volt a kinézete, mint amit küldtél, Pratix, mintha az lenne a Főnix. Megnézzük a szükség szobájában. Az ott egy boss. Be on the lookout for the girl's friend. I've robbed every traveling vendor that's passed through here. They never see it coming. Why do I always end up on patrol duty? Ő folyamatosan néz. Megpróbálom kiszedni a nagyját úgy, hogy... Na, a kecskéért kapsz. A kecskéért halsz. Man becomes who he surrounds himself with. It's exhausting, standing here all day waiting to do... Book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Úgyse látsz. Te se. Amúgy ott meg tudtam volna petrifájolni. Can't believe we're forced to work with these goblins. Ekkora szarok. Expulsion! Ej. Upper or lower Hogsfield that we raided last week? Valahol magyaráznak. Fönt. De nem sokáig fognak fönt magyarázni. Krisztián is nagyon-nagyon várja a gépet. Meg tudom érteni. Te is fogod tudni majd játszani, pedig nem látod. Csak dobd el. De... húzd ki. Jó, így is jó. Ó, amúgy itt kicsit sötét van. Revelio. Lumos. Lehet inkább erre jövök, mert ott vannak ládák. Láda. Pénz bizony. Revelio. Másközben fölöttünk van, oda föl kell menjünk. Én se látok többet, mint ti. Volt kis potkány. Na. Viszendóval kellene amúgy megütni őket a shockvével. Fogyatékos voltam. Így. És ezen.